Magyarországon a demokrácia alapfeltétele, hogy kormányzó képes ellenzék is legyen mindig. Tehát guvernamentális gondolkodású ellenzék alakuljon ki. Egyetértek abban, hogy nincs igazi politikai demokrácia ott, ahol egy tömegpárt alakul, és utána a másik párt mindig esélytelen. Eséllyel rendelkező ellenzéki pártokra van szükség, és a magyar politika történetének mindig azért tartottam az 1875-ös esztendő történészként is tragikus évnek, amikor Tisza Kálmán egyesítette a két pártot, mert addig Magyarországon megvoltak a kétpólusú politikának a feltételei, és akkor alakult ki egy rossz reflex 1875 után a nagy tömegpárt és a kormányra esélytelen ellenzék, amelyik szükségszerűen improduktívá és egy ilyen céltalan irányba viszi. A Horthy Irának is nagy politikai hibája volt, az úgynevezett egységes párt, amelyik mellett a már említett kisebb kormányzásra esélytelen pártok alakultak ki. Tehát ebben egyetértünk, azt hiszem, hogy nagyon fontos, hogy a politikai életbe, a parlamentbe valóban egy politikai váltógazdaságnak a feltételei alakuljanak ki. Egy igazi demokrácia kialakulásának a feltételei közé sorolom azt is, hogy maga az egész államapparátusban érvényesülni kell a parlamentáris demokrácia szabályainak, törvényesség, stb. Tehát a jogállamiság feltételeinek, és ezt össze kell kapcsolni egy nagyon jó önkormányzati rendszerrel. Tehát demokrácia csak úgy képzelhető el, egy igazi demokrácia, ha a központi kormányzás mellett valóban élnek az önkormányzatok, és ezért hihetetlenül fontos lesz, hogy Magyarországon az önkormányzati választásokkal valóban kicserélődjék, és átalakuljon az egész közigazgatási apparátusban a választott személyek száma, újra érezhessék ott is az emberek, hogy bizalmukat élvező embereket választanak. Egyetértek azzal, hogy a sajtó a demokráciának egyik, nem a Montesquieu-i értelemben, de hatalmi tényezője. Van azonban mindennek egy alapvető része, hogy igazi politikai demokrácia csak ott működhet, ahol egy széles középréteg és egy jómódú, széles értelembe vett középosztályra épülhet a parlamentáris demokrácia, és ezért kell arra törekedni, nem a régi hivatalnok értelemben, hanem a parasztságtól a szakmunkásokon keresztül egy nagyon széles középréteg, amit látunk minden működő demokráciában, hogy ilyen bázisra lehet csak építeni, mert ahol elkeseredett szegénység van tömegeiben, ott politikai demokráciát igazán nem lehet kiépíteni. Ma a Feleúton igenis súlyos, nehéz helyzetben vagyunk. Súlyos, nehéz helyzetben van az ország, még súlyosabb, nehéz helyzetben a térség, és ez a súlyos, nehéz helyzet azt jelenti, hogy nekünk végig kell gondolnunk ezt az utat, azt, hogy mit tettünk meg, azt világosan meg kell mondani, és igenis el kell ismételni újra és újra, hogy milyen örökséget vettünk át, mert most már elhánytorgatják, ha mi megemlítjük az örökséget, és az előző állampár tagjai szociáldemokratának festve magukat, a szociáldemokrata internacionáléhoz húzva, a belépni akarván, gondolom lesz annyi eszük azért, hogy hosszabb távra gondolkodnak ott, és nem sietik el. De ezeknek a pártoknak a képviselői, látjuk az időszaki választásoknál,
mintha soha semmi közük nem lett volna. Kígyó bőrként csak úgy levetik a korábbi múltjukat. Kb. Titkárokból lesznek a legjobb reformerek, majd a reformerekből lesznek kérem a legjobb liberálisok, ha úgy tetszik, és nemzeti demokraták, amit akarnak, minden, és mindent jobban tudnak, mert gyakorlottak, szakemberek és minden más, de hogy az országot csődbe is vitték, arról már nem beszélnek. Itt nem valamiféle olcsó propagandára kell gondolni, hanem elemezve megmutatni azt, hogy tényleg milyen állapotban vettük át az országot, és attól még, hogy szívbeteg staféta futóként beestek a célszallagon, még átestek a célszallagon, attól még hordágyon vitték elő. Ne tegyenek úgy, mintha valamilyen nagyszerű elgondolásból elegánsan adták volna áthatalmat. Mi nagyon korrektül fogalmaztuk meg akkor, amikor átvettük a kormányzást. Ebben a 2 esztendőben sok olyan dolgot hajtottunk végre, ami nem népszerű. Mondtuk valaha azt a Magyar Demokrata Fórumban, hogy népszerű feladatok következnek, hiszen miért fogalmaztunk úgy, hogy az ország érdekében akár feláldozni is hajlandók vagyunk a saját politikai pártunkat. Remélem, hogy erre nem lesz szükség, de amikor ezt megfogalmaztuk, akkor éppen ezt fogalmaztuk meg, hogy párt érdekekből nem fogjuk az országot feláldozni, ha kell, inkább fordítva. Éppen ezért az egyetlen lehetséges utat választottuk, azt, ami az átalakulást jelenti. Sokszor elmondtuk, de talán nem árt, hogy igenis nehéz örökséget kaptunk. Mi nem vonjuk kétségbe azt, hogy Magyarországon a retorziós időszakot követően 1963 után nem enyhültek a viszonyok folyamatosan, és ott 68-ban nem voltak reformkísérletek. És hogy Magyarországon az politikai és gazdasági helyzet jobban alakult, mint a szomszédországokban. De hát kérem, minek köszönhető ez? 1956-nak! Ne legyünk már annyira hálásak az elmúlt rendszernek, hogy azt higgyük, hogy ők maguktól jöttek erre rá. Kérem, 1956-ban, amikor Kádár Jánost elvitték Moszkvába Münich Ferenccel együtt, hát azért ültették neki Rákosi Mátyást, aki ugyan nem szólt ott Moszkvába egy szót se, de amikor a követeléseket szembeállították, mindig megmutatták neki Rákosit. Malenkov, Hruscsov és a többiek tudták, hogy kell kezelni. És amikor ez megtörtént, és amikor vállalta ezt a szerepet, nem volt bizonyára könnyű szerep, de azért volt rutinja benne, akkor kérem, igenis szemük előtt lebegett mindig 1956. Erre hivatkoztak Moszkvában, erre hivatkoztak, hogy nem tudják végrehajtani azokat a követeléseket. A magyar kormánynak külön volt zokogó embere Apró Antal személyével, aki elment sírni Moszkvában, hogy nem tudunk többet fizetni. Arra hivatkozott, hogy különben 56 lesz. És ez így ment végig. És biztosítottuk magunknak azt, hogy a katonai kiadások is kisebbek voltak, mint máshogy, mert nálunk soha nem haladta meg a jelenlévő szovjet hadsereg erejét, a hadsereg és a rendőrség minden együtt.
azért panaszkodik Boros belügyminiszter. Tehát 1956 forradalma és szabadság harca volt az, ami megtanította arra az oroszokat, megtanította a Szovjetuniót, a kommunistákat, hogy Magyarországot másképp kell kezelni. Történész vagyok, és nem tagadom le, hogy érdekel az utókor ítélete is, nem csak a kortársak véleménye. Én bízom abban, hogy nem szégyenteljesen vonulunk be a magyar történelembe, hanem egy diktatúra utáni első szabadon megválasztott országgyűlés szabad kormányaként, amelyik tudta, hogy mit kellene tenni, és tette azt, amit lehet.